Gyertek, és fedezzük fel együtt az erdő állatait. Nézzétek, itt a nagy szarvas, óriási agancsaival hívja a párját, az őzikét. Ki lakik még az erdőben? Nézzük meg a fák lakóit. Csip-csirip, csip-csirip, a madárfészekből hallatszik a hang. Csip-csirip, egy madárka szállt épp az ágra, és a többi madárka is beszélget a fán. Csip-csirip-csip, csip-csip. Ki zavarja meg a beszédet? Hopp-hopp-hopp, kiugrik föl a fára. Egy mókus kergetőzik, keresi az élelmet. Hu-hu, hu-hu-hu. Felismeritek a hangját? Hu-hu-hu, hu-hu-hu. Igen, ez egy bagoly. Hu-hu-hu. És mi ez a csörtetés a bokrokban? Ez az avar zergetés. Egy vaddisznó jött elő a bokrok közül. Kop-kop, kop-kop, mi lehet ez? Egy fakopáncs, gyógyítja a fákat. Kop-kop, kiszedi a férgeket, azaz elesége. Ott pedig a bokrok között egy vörös állat zörög. Tudjátok, ki lehet az? Hát a róka szalad át a fák között. Nézzük meg a növényeket. Ho-ho, ez a gyümölcs, itt az áfonya, mellette ez a pici piros pedig az eper. Gombák is nőnek az erdőben. Éjjeli állatként pedig egy süni bújik elő, a gomba árnyékában megpihen. De vannak itt még hangyák, egy icipici katicabogáron is megakadhat a szemünk, és ez itt bizony a szarvasbogár, mind-mind itt az erdőben élnek. És ez a szép, szárnyaló lepke is ide letér, betér a fákhoz. Már csak egy kis fürge élőlény szalad át itt. A kisegér talált mogyorót. Begyűjti, elviszi télire. Ezek voltak az erdői lakói.